Szerelme lenyűgöző. Mennyire tágas, mennyire mély, egyszerűen lenyűgöző. Szerelme lenyűgöző. Ez az a nap, amelyet az Úr rendelt, hogy örvendjünk benne, és ez az a nap, ez az a nap, mikor szükségünk van egy csodára, és ezt a csodát Jézus előre látja, ennek a csodának szükségét előre látja, és ő a csodatevő, a csodálatos Isten. Szerelme lenyűgöző. Gondoljunk bele, mit jelent az, hogy lenyűgöző, hogy ahogy megérint minket, leülünk és le vagyunk nyűgözve, nem akarunk abból felállni, nem akarunk abból kikerülni, nem akarunk máshova menni, és nyűgölünk is, hogy nem akarok, nem éri meg nekem innen elmenni, és rádöbbenünk arra, hogy nem is kell. Tehát szerelme az lenyűgöző. Ma folytatjuk a múlt alkalommal, a múlt vasárnap megkezdett igehirdetést, és csak jövő héten fejezzük be ezt a sorozatot. Annak ellenére, hogy a címe a világ, az új világ rendjéről, illetve a beolvadás veszélyéről szól, nem akarom megtölteni túl sok a politikai vagy a hírekben is hallható részlettel, hanem azokkal szemben az igei álláspontot jelenteni ki, és abban gyökerezni meg együtt, annak érdekében, hogy az igazságnak, a legfelsőbb tekintélynek, Istennek igéjének tekintélye alatt nézhessünk szembe mindennel. Tehát vegyük is az első igeversünk ma az Efézusi levélből, az első fejezetből, tehát Efézus 1, a 21-es vers lesz, itt vagyunk mind közösen. Jó. 21. Felül minden fejedelemségen és hatalmasságon, és erőn, és uraságon, és minden néven, mely neveztetik, nem csak e világon, hanem a következendőben is. Jézus Krisztusban felül vagyunk ültetve, fölé vagyunk emelve, és az ültetés, a leültetés az azt jelenti, hogy az elvégzett munkából, a győzelmi pozícióból nézünk nem is annyira szembe, mint le ezekre. Tehát felül vagyunk minden fejedelemségen és hatalmasságon és erőn és uraságon és minden néven, mely neveztetik, nem csak e világon, hanem még a következőben is. Kolossé 2:10 a következő.
és ti ő benne vagytok, bételjesedve, aki feje minden fejedelemségnek és hatalmasságnak. Tehát azon túl, hogy benne fölé vagyunk emelve minden hatalmasságnak, erőnek, uraságnak, istenségnek, test nélküli személyiségnek, kozmikus erőnek, benne be is vagyunk teljesedve, mert ő feje minden fejedelemségnek és hatalmasságnak. Ezért a Lukács 10.19-ben Lukácshoz írt evangélium 10.19: hatalmunk van, ímé adok néktek hatalmat, hogy kígyókon és skorpiókon tapodjatok, és az ellenségnek minden erején, és semmi nem árthat nektek. Megrendezzem el itt az igeverset, hogy ugyanazt lássuk. Múlt vasárnap ott hagytuk abba, hogy az üdvösség nem csak a bűnöknek bocsánatáról szól, az üdvösségem, megigazulásom nem csak a bűneim bocsánatából áll, hanem a győzelmet is, az üdvösségemet megtartó és azt kivitelező, azt megélő győzelmet is magában foglalja. A kitartást és azt az erőt, ami az örökkévalóság szintjéről üdvösségemet időbe és térbe megtapasztalható létbe vagy szintre hozza, az üdvösségemnek része, velejárója. Efézusba, hogyha visszamegyünk, a 2. fejezetbe, akkor azt látjuk, 4, 5, 6-os, 4., 5. és 6. verset olvasva, hogy az Isten gazdag lévén irgalmasságában, az ő nagy szerelméből, mellyel minket szeretett, minket, ki meg voltunk halva a vétkek miatt, megelevenített együtt a Krisztussal, kegyelemből tartattunk meg, és együtt feltámasztott, és együtt ültetett a mennyekbe Krisztus Jézusban. Ez felteszi a pontot arra az íre, amit az előbb hallhattunk, de vajon miért tette ezt Isten? A 7. versben olvassuk azt, hogy megmutassa a következendő időkben elérkezett az én időm, tehát ezekben az időkben az ő kegyelmének fenséges gazdagságát hozzánk való jóságából a Krisztus Jézusban. Tehát 2 kérdésre is választ kapunk az Efézus 2.7-ből, mégpedig, hogy miért és mikor. A miértre a válasz az, hogy megmutassa a kegyelmének felséges gazdagságát, és a mikor az a következendő időkben, vagyis a kereszt után és a végidőknek abban a pontjában
amire Jóel próféta könyvében egy olyan jelzést találhatunk, ahol úgy írja, hogy azután. Mi vagyunk azok, akik azután vagyunk, akikben az Úr jelen van, úgy, mint ahogyan az ószövetségi papság során, vagy a mai képviselet, ma is nagyon sok képviselete van az ószövetségi papságnak, annak ellenére, hogy az új és örök szövetség már megköttetett, nem mindnyájan mentünk által még vagy már az új szövetségbe. Tehát ma is az ószövetségi papságnak ebbeg elég képviselete van a földön. De Jóel prófétánál azt olvassuk, hogy azután kitöltöm lelkemet minden testre, és véneitek álmokat álmodnak, ifjaitok látomásokat látnak, és mindenki megismeri az Urat. Tehát mi, akik az új szövetségbe, az Ószövetségből a zsidókhoz írt ébresztő levél által a legkönnyebb átmenni, vagy átjönni. Még konkrétabban a 10. fejezet az, ami tisztázza azt az ószövetségi papságot és az alatt a vallásos életet élő, a szokásaikat gyakorló zsidó nemzetnek, zsidó népnek az egyik legnagyobb, valamikor legnagyobb volt zsidó ébreszti fel őket arra, hogy ez már félre lett téve az útból, és ma bennünk az Úr úgy van jelen, mint ahogyan az oltári szentségben, mint előképben. Tehát mi élő, két lábon járó oltári szentség hordozók vagyunk, és bennünk az Úr az ostya. Ez volt a Héberekhez írt levélnek a lényege, főképp a 10. fejezet az, ami ezzel foglalkozik. A 9., tehát az egyel ezelőtti csillagösvény során olvastuk a Máté és a Lukács 4. fejezeteit, 1-től 11., 1-től 13. versekig, melyben Jézusnak a 3 kísértéséről ír, és szorosan kapcsolódik ez hozzánk, akik az élő léleknek hordozói, Istennek gyermekei vagyunk a Krisztusnak lelke által. Szorosan kapcsolódik hozzánk abból a részből az a tanúság, hogy az ördögnek is van egy olyan mismásolt jellegzetessége, hogy ugye Isten az, akiben nincs változás. Ez az ördögre nem úgy igaz, inkább gúnyosan mondva azt, hogy ő sem adja fel, mindig ugyanazokkal
kísértésekkel próbálkozik ma is, és azt látjuk, hogy ma természetesen ez mindig is így volt, de mivel közel az ideje, és egyre feszültebb a helyzet, ezért nagyon érezhető és látható a közéletben az a munkája, amivel nagyon sokunkat megkísértett, és ez a kísértés tömörült, összpontosult egy rétegnek nevezzük a társadalomban, vagy az emberiség egy rétegében összpontosult ez, akiknél azt látjuk, hogy az a kísértés, hogy borulj le előttem, és imádj engem, és az a hatalom, a világnak összes királysága, és azoknak dicsősége a tied lehet. Ezért foglalkozunk most azzal, hogy hol van a mi helyzetünk azokhoz az emberekhez képest, akik nem csak beadták derekukat, hanem szerződést, vér, meg sok más szertartás vagy rituálé során megkötött szerződéseket kötöttek a hazugság atyjával, bizonyos erők és fejedelemségekkel való együttműködésért. Ugyanakkor azt látni, hogy már látszik rajtuk az, hogy egy hazuggal kötött szerződés sosem érvényes, és mindaz, ami meg volt ígérve azelőtt, hogy leborultál volna és imádtad volna őt, gondolva, hogy mindaz a királyság, erő, hatalom és dicsőség, ami át lett neki adva, az ismét a tied lehet, az füstbe ment terv lett a végére. De mivel az ördögnek célja és a terve van ezzel a földdel és az emberiséggel, ezért mégiscsak nagyon brutális körülmények között megadja embereknek is, de ahogy már ezt, úgy tudom, említettük, nem mind emberek, azokat az erőket, amelyekkel valóban nem igazság szerint, de valóságosan lehet mozgatni, mégpedig nagy dolgokat itt a Földön. Ezért kezdtük azzal a múltkor is, és most ismételtük meg azt, hogy hol van a mi helyzetünk hozzuk képest. És ha visszamegyünk Efézusba, annak a 2. fejezetébe, akkor azt látjuk, hogy vele együtt feltámasztva, és vele együtt leültetve a mennyekben, Krisztus Jézusban, az Atya Istennek jobbján, vagyis az erőnek a teljességében, az igazi erőben és igazi hatalomban, a mennyei dicsőségben, melyet mi itten nem erővel és nem hatalommal, vagy inkább úgy mondanám, hogy nem erőszakkal és hatalmaskodással, hanem azt az igazi erőt, az Atyának jobbját és a teljes dicsőséget, annak hatalmát az Úrnak lelke révén tudjuk itten gyakorolni, hogy meglátszódjék a most elérkezett és beteljesült időkben Istenünk kegyelmének főséges gazdagsága a hozzánk való jóságából a Krisztus Jézusban.
Tehát nincsen okunk semmiféle nyomorgásra, panaszkodásra, vagy olyan kijelentésekre, hogy ez meghalad minket, mi kicsikék vagyunk ehhez, mikor az ige azt mondja, hogy mi fölötte vagyunk annak, amivel próbálják a földet a lábunk alól elvenni. Semmilyen okunk valójában nincsen a mi helyzetünkből, a világ sodrásával szembenézve azt mondani, hogy fölényben lennének, vagy ne lenne nekünk hathatós erőnk és a jelenlétünknek súlya, vagy általuk is beismert és megvallott, térdüket meghajlító tekintélye annak, ahogyan itt jelen vagyunk. Ugyanis az egyház az a visszatartó erő, aminek még félre kell állania az útból, ahhoz, hogy elszabaduljon a pokol a földön. De mindaddig, amíg mi itt vagyunk, addig magunknak és azok számára, akik még csatlakoznak az üdvözülők a maradékhoz, a kiválasztottakhoz, azok számára biztosítjuk azt a fölényt, amivel mi rendelkezünk. A kiválasztottak azok sokan vagyunk, sokan vannak, sokan vagytok, de kevesen lesznek elküldve is a megszentelés után. Tehát elhívva, meghívva erre az üdvösségre és erre a felállásra, erre a viszonyra a világgal szemben, nagyon sokan vagyunk meghívva, de annak a feltétele vagy menete az az, hogy mennyire felelünk meg, hogyan válaszolunk a hívásra, ami valójában a megfelelésünk és a válaszolgatásunk, az a megszentelődési időszak, ahhoz, hogy elhívottként, majd kiválasztottként végül küldöttek lehessünk, apostolok, tanítványok és a királyságnak nagykövetei, akik ugyanúgy minden népet tanítvánnyá teszünk. Tehát nagyon fontos az egyháznak, a hívő, az élő egyháznak, akik nem az ószövetségi papságot, nem egy tárgyat, nem egy mesét, legyen az a Bibliába, vagy a képekkel, vagy festményekkel, vagy szobrokkal, vagy bármivel leírt történetet. Nem csak a történetet csodáljuk és imádjuk, hanem ennek az élő valóságát éljük azáltal, hogy bennünk van ugyanaz a lélek. Mindegy, hogy hányan jönnek egy hitét megvalló és azáltal újjászületett és az ő lelkével betöltekezett Krisztus követő keresztény ellen, mindegy, hogy hányan jönnek, mert ugyanaz a lélek van benne, aki kihozta Jézust a halálból, és egyikünkre sem nehezedik rá a világ súlya úgy, ahogy őre nehezedett. De ugyanaz a lélek, aki a világ súlyát képes volt áttörni, és a feltámadás dicsőségét bizonyítani, ugyanaz a lélek van bennünk egyénenként. Tehát ha kétszer annyian, vagy hogyha n+1-en
jönnének is, akár azok közül is, akik között mi is forgolódtunk, így mondja, forgolódtunk, hogy nem mondja azt, hogy tévejegtünk valamikor, de még hogyha azok is jönnek, akik elestek a sátánnak azon kísértéseire, hogy borulj le, imádj engem, és mindez a tied lehet, nem számít. Semmivel sem lesz az több olyan szempontból, hogy nehézség, hanem csak Istennek a dicsősége lesz nagyobb abban a helyzetben. Ez az, ami biztos. Mert Krisztus közöttünk a dicsőségnek ama, vagy az a fajta reménysége, ami biztos is, hogy a feltámadásban megtestesül és végül nyilvánvalóvá lesz. Hogyha csak tesszük nemzedékről nemzedékre azt, amit eddig is tettünk, és azt gondoljuk, hogy a világ ugyanolyan maradt, mint amilyen azelőtt volt, és ugyanannyira jelentéktelen az, hogy erőteljesen, az erőhöz ragaszkodva vallunk hitet, vagy ugyanúgy, mint eddig, akkor tévedünk, mert a világ az változott, és a intézmények, rendszerek, a proféciák idővonalán megmutatták azt, hogy végül is mit jelentenek, mit takarnak és mit jelentenek a világban. Tehát, hogyha csak a kegyességnek látszatához ragaszkodunk, de megvetjük Istennek erejét, akkor az nagyon közel van a léleknek a káromlásához. Azért kell ennyire radikálisan felállni ebben a témában, ez ügyben, mert hogyha folytatódik az, hogy tesszük nemzedékről nemzedékre ugyanazt, most is, amikor a proféciáknak idővonalán meglátszódik az, hogy mi az. Tehát az idő elhozta nekünk azt a kiváltságot, hogy ránézhessünk valamire, ami megváltozott, vagy legalábbis most mutatkozott meg az, hogy hova vezet valójában. És nem kell nekünk rosszul érezni magunkat, vagy azt gondolni, hogy a fél életünk hazugság volt, mert mi elszántságunk mentén jártunk együtt egy időszakaszt azzal a valamivel. És hogyha az a valami időközben elárulja magáról, hogy ő nem az, mint amivel mi szándékoztunk közösséget vállalni, akkor nehogy már mi érezzük rosszul magunkat, hagyjuk csak szépen őt rosszul érezni magát. Nem volt nagyon mit vagy a miért megkérdőjelezni, mert tehát nem volt értelme megkérdőjelezni dolgokat,
Már csak azért sem, mert minden, ami látható, az a láthatatlanból áll elő. Olvassuk a Zsidókhoz írt levél 3. fejezetének 11. verséből, hogy hit által értjük meg, hogy Isten szó által teremtette a világot, és minden, ami a láthatóban van, az a láthatatlanból állott elő. Tehát nem test és vér ellen, nem emberek ellen van nekünk tusakodásunk, hanem azok a magasságbéli erők, fejedelemségek és uralmak, amelyek fölött vagyunk, de mégis tusakodásunk van velük itt a Földön. Egyre könnyebb lesz hinni, amikor már meg is látszódnak, vagy inkább meg is mutatkoznak a nagyobb nyilvánosság és a jelenben történő dolgok. Egyre könnyebb lesz, sőt nagyon könnyű lesz hinni akkor. De most valaki, te, aki le vagy ültetve mennyei helyekben, a Krisztus Jézusban, az Atya jobbján, és részese vagy, birtokodban van az az erő, ami az ellenségnek minden ereje fölött erő. Ezt valamikor úgy értette meg velem a lélek, tudva azt, hogy minden erő egy forrásból származik, és Isten a forrása, az eredője minden erőnek, beleértve a sátán erejét. Hogy lehet azt elképzelni, hogy erőm van minden ereje felett, de minden erő mégis egy forrásból, vagy egy eredőből ered. És akkor láttam egy mágnest, de olyan csiszolatlant, úgy, ahogy nem tudom, bányásszák-e, vagy hogy lesz az, amelyiknek olyan tüskéi vannak, még szilánkjai. Egy nagy mágnest, ami egy ütést kapott, és egy kisebb darab levállott róla, és az, hogyha megfordul a nagyjal szemben, akkor ott ellenkező pólus miatt taszítsa egyik a másikat, de mikor elengeded, és mind a kettő szabadon végül el kell dőljön, hogy ki kinek a kie, akkor az történik, hogy a nagy a súlya miatt marad, a kicsike átfordul, csatlakozik, és még az ő ereje is ugyanabba az irányba vagy szándékba fog hatni. Ez egy illusztrációja annak, hogy azért jelent meg az Isten fia, hogy az ördög munkáit lerontsa. És van ebbe egy stílus. Jézusnak van egy stílusa. Mikor diadalt vett rajtuk, akkor megszégyenítette és kigúnyolva vezette őket. Tehát minden, amit az ellenség tesz, azt Isten a javunkra tudja fordítani, hogyha hozzáfordulunk. És ma ez ma az a nap, amikor visszahívom leányomat
és békességet adok neki. Ez ma az a nap, amikor Atya, a mi Atyánk szerelme, a léleknek ereje és a Fiú kegyelme lehetővé teszi azt, hogy visszagyere, gyere vissza. Mert ingyen van, kegyelemből van. Te is gyere vissza. A Fiú vére befedez, tisztává mos. És részesít abban a biztonságban és abban a győzelemben, amivel szemben nem győzhet le téged ez a világ, mert a győzelem, amely legyőzte a világot, az a mi hitünk, és minden, ami Istenből született, az legyőzi a világot. Foglalj helyet benne, akiben le van ültetve a szenteknek serege, akiben uralkodunk. Én magamtól próbáltam abba hagyni többször, és ebből látszik az, hogy nem az én nem az én ügyeskedésem az, hogy beleszólok a most zajló politikai menetbe, hanem a lélek az, aki ezt folyamatosan felhozza bennem, és persze az, ami itten meglátszik belőle, az csak a jég egy csúcsa. De olvassuk el Jeremiás 22 fejezetből a 15-ös verstől egy részt. Ez kéne az új Károlyi Biblia. Én közben megyek oda, ti is lássátok. Gondolom, egy ennyit ki lehet vetíteni belőle, nem haragszik meg senki. Jeremiás, még nem a síralmak, de oda is eljutunk. Próféta 22 és a 10. Hogy csináljuk, hogy jól csináljuk. 15-től egészen most ne nézzetek így, hogy kell. Hogy látszik, ugye? Tehát a Jeremiás 22-ből 15-ös verstől a
valameddig olvasom. Hát attól leszel király, hogy halomra gyűjtöd a cédrust. Atyád tán nem evett és nem ivott, de méltányosan és igazságosan cselekedett, ezért jó dolga volt. Igazságosan ítélkezett a szegény és a nyomorult dolgában, ezért jó dolga volt. Ezért volt jó dolga. Nem ez az igaz ismeret felőlem, ezt kérdi az Úr. De a te szemed és szíved csak nyerességre vágyik, az ártatlan vérére, ragadozásra és erőszak elkövetésére. Ezért azt mondja az Úr Jójákimról, Jósiásnak, Júda királyának fiáról, nem síratják így őt. Jaj, bátyám, jaj, húgom, nem síratják így őt. Jaj, Uram, jaj az ő dicsőségének. Úgy temetik el, mint szamarat, kivonszolják és kidobják Jeruzsálem kapuin kívül. Menj föl a Libánonra és kiálts, a Básánon is emeld föl szavadat. Kiálts az Abárimról, mert szeretőid mind oda lettek. Szóltam neked, amikor még jól volt dolgod, de azt mondtad, nem hallom. Ifjúságodtól fogva az volt a szokásod, hogy nem hallgattál szavamra. Minden pásztorodat elfújja a szél, és akik szerettek, fogságba mennek. Akkor szégyent vallasz majd, és pironkodsz minden gonoszságodért. Potyába gondolja, hallja-e azt, hogy a világ folyása, a globális politika menete olyan, amilyen, és ebben még úgy, ahogy, de elvezetgeti. Mert én vagyok az, aki döntök királyokat és teszek királyokat. Áldott legyen az Istennek neve, mert ővé a bölcsesség és az erő. Én vagyok az, aki döntök királyokat és teszek királyokat, mondja az Úr, az én Uram, az Úr. Az a tisztség, az a helyzet, vagyis a rang, az iroda, az megszüli a tisztviselőt, melyet az ország lakók érdemelnek kegyelemből. Következő találkozásunk csütörtökön, a 11. csillagösvényen. Az is lehet, hogy feláldozzuk azt a részt arra, hogy visszamenjünk ennek a tanításnak kezdetére, ami azt jelenti, hogy a 9. csillagösvényhez, és kicsit tömörebben, gyorsabban, de átismételjünk mindent attól a múlt vasárnapra és erre a vasárnapra terjedően. Majd a csütörtököt követő vasárnapon, ami gondolom 8-a, március 8-a, milyen szépen vannak a vasárnapok ebben az évben elhelyezve, március 1 is vasárnap, március 8 is vasárnap. Nagyon szép. Tehát a csütörtökön ismétlés, majd vasárnap zárjuk ezt a sorozatot. Addig pedig
kegyelemmel és békességgel.